человек сделал правый прямой удар, ha az első ember egy jobb egyenes ütést hajt végre, то следующий человек делает любой другой, допустим, боковой слева. akkor kizárásos alapon a következő ember már Следующий человек делает движение другого рода. То есть все удары должны быть разные. minden ütés más és más. Если у вас есть возможность, человека можно бросить, уползать. Ha van rá lehetőség, akkor dobjuk le az embert a talajra, csak fontos, hogy védekezésnél nem kell másikat megrúgni, meg lehetőség szerint minél gyorsabban el kell hagyni a küzdelmi teret. Атакуем вот с такой средней скоростью. Egy közép sebességgel kell támadni. Если я увлекся одним партнером, Most vizsgáljuk a hibákat. то второй партнер показывает мне мою ошибку. Ha én túlságosan sok figyelmet szentelek egy embernek, és ugye, hogy gyorsan történik minden, akkor a másik ember megmutatja ezt a hibát. То есть бьем не сильно, но показываем, что удар проходит. És ugye, hogy nem dolgozunk gyorsan, de alapjáraton minden egymásra épül, egy fázis késés már egy olyan hibát fog szülni, amit nehéz később korrigálni. Таким образом, я понимаю свои проблемы, в данном случае я слишком увлекся. Если вы видели, ребята, которые прошли меня, снова встают в шеренгу, и они идут непрерывным потоком. Jó, az az ember, aki ugye a talajon volt, vagy akkor befejezte a támadást, akkor a sor végére áll. Одну минуту работает защищающийся, Egy percet dolgozik az az ember, aki védekezik, после поток останавливается, он уходит в поток, встает следующий. И так должны поработать все.